család, barátok, tisztelt egybegyűltek, Bogicka és Bence. Amikor Bogicka megkért, hogy mondjak beszédet az esküvőjén, először meglepődtem, aztán meghatottam. Végül elkezdtem izgulni. Tudjátok, nem kenyereme beszél. Izgultam, hiszen ez egyszerre a legszebb és talán az egyik legnehezebb feladat, hogy hogyan foglaljam össze az érzéseimet pár percben egy ilyen jeles napon, amiből remélem nektek csak ez az egyeztárunk is. Most jön a szentimentális rész, úgyhogy majd nézzétek el nekem, hogyha néha elcsuklik a hangom. Drága Bogicka! Eredetileg október 15-ére vártunk téged. Éppen egy stúdió munka kellős közepén voltunk, ezért az utolsó napokban esténként odasúgtam neked, hogy még várj, még ne gyere. Majd ha befejeztem, mert szeretnék ott lenni, amikor a világra jössz. Aztán október 10-én este 9 órakor hazaestem, és fellélegezve mondtam, na, most már megszülethetsz. Rá 10 percre megkezdődtek a fájások. Szóval már akkor is szófogatók is elmondtam. Tisztán emlékszem, hogy pár perccel a születésed előtt éppen édesanyád kezét fogtam, és olyan jó tanácsokkal láttam előtt, mint hogy ne a fejedbe tréseld, rekesztő told anyád. Gondolhatjátok, hogy nem volt őszinte a mosoly. Aztán nem sokkal ezután kicsit lilán, de hál' Istennek egészségesen sírtál fel a világra. Már akkor nagyon szép hangod volt. Annyira a hatása alatt voltam ennek a csodának, hogy hazafelé menni sikerült eltévednem a kórház udvarán. Csak annyi emlék, hogy a lehullott faleveleket sodorgatta elém az őszi szél, és alig találtam meg a kiáratot. Mivel egy muzsikus leginkább zenével tudja megfogalmazni az érzéseit, veled egy időben született meg az a szerelmes dal, ami egy teljesen másfajta, örökké tartó szerelemről szól. Akkor is, azóta is, és ma is ezt mondom. Bogickám, köszönöm, hogy vagy nekem. Az azóta eltelt 28 évet most nem mesélünk meg részletesen, de tele van olyan emlékekkel, érzésekkel, mondatokkal, szavakkal, amiket csak mi értünk, mint például a Gyolibó, meg az apakamiázhatok, vagy Piskekapa. Eszembe jut az első afférod egy orosz kisfiúval a majorkai nyaralásunk alkalmával, amikor 1,5 éves voltál.